Az újrahasznosított higiéniai papírtermékeket gyártó olasz Lukárt csoport felavatta új magyarországi gyárát Nyergesújfalón szeptember 19-én. A 6 milliárd forintos beruházással felépült üzemből a közép- és kelet-európai piacot látják el. A mai nap egy igazi ünnepnap, nyilatkozta Massimo Paschini, a Lukárt vezérigazgatója. Nincs még két éve sem, hogy a nemzetközi stratégiánknak megfelelően Magyarországot választottuk a kelet- és közép-európai nyitásunk kapujaként, és most az új gyárunkban megtestesült a magyarországi háztartási papírgyártás jövője. Nagy örömömre szolgál, hogy az újonnan létesített gyár a régi tradíciókra épülve, amellett, hogy új munkahelyeket létesít, a legmodernebb technológiát hozza el ide Nyergesújfalura, mondta beszédében dr. Völner Pál, a térség országgyűlési képviselője, akit a beruházás fontosságáról kérdeztünk. Azt hiszem a legfontosabb talán az, hogy 10 évvel ezelőtt bezárt a nagy lábatlani papírgyár, így nem csak fennmarad ez az iparág, hanem fejlődni fog a jövőben is, nem vesznek ki a tradíciók, környezetbarát, modern technológia kerül bevezetése itt a térségben, és hogy hallottuk, további fejlesztések is várhatók. A térségben milyen más ipari nagy cégek várhatóak még a jövőben? Gyakorlatilag a Zoltecnél is zajlik egy nagy beruházás, de további fejlesztésekre számítunk azon a vonalon is. Várhatóan lábatlanon is újraindul még nagyobb volumenben a papíriparnak a termelése, de az egész vonalat vesszük, akkor Komáromról nem kell külön beszélnem, esztergomi fejlesztések, Dorog térségi fejlesztések is várhatók, ebben nagy segítséget nyújt majd a megépülő új autóút. A gyáravató ünnepségen Mihelik Magdolna, a Nyergesújfalu polgármestere elmondta, hogy a Dunamenti ipari tengelyen fekvő Nyergesújfalu kiemelt feladatának tekinti a helyi gazdaság fejlesztését, munkahelyek teremtését, a cégek segítését. A pozitív és konstruktív együttműködés feltételei adottak. Folyamatosan fejlődő ipari parkunk adottságai jó lehetőséget kínálnak a dinamikusan fejlődő, a fenntartható innovációt képviselő Lukárt Kft. Működéséhez, miközben az önkormányzat gazdasági stabilitása erősödik, emellett sok nyergesi és térségi munkavállaló helyben talál jó munkakörülményeket és megélhetést. A Lukárt több mint 50 ezer négyzetméteres területen elhelyezkedő új feldolgozó üzeméből szolgálja ki a közép- és kelet-európai, valamint a magyar háztartási papírpiacot. A beruházásról és a cégről Kostya Botond ügyvezető igazgatóval beszélgettünk. Maga Lukárt egy olasz tulajdonú családi vállalkozás, aki 2016-ban egy akvizíció során vásárolta fel a Bock Paper Kft-t, aki korábban Esztergomban működött. Elsőbben háztartás higiéniai papírtermékek gyártásával foglalkozik a cég, és természetesen magyarországi jelenléttel is ezt a pozíciót kívánja fejleszteni és növelni. A cég jelen pillanatban több európai országban van gyártóközpontja, elsőbben Olaszországban, de van gyártókapacitásunk Franciaországban, Spanyolországban, és most már a magyarországi jelenléttel is egy jelentős résztvevő vagyunk a csoportnak. És elsősorban itt is a háztartási higiéniai papírtermékek gyártásával valósultunk meg. A beruházás, ami most megvalósult Nyergesújfalu, az első lépése volt a maga az akvizíció után, ami jelentős dinamikus növekedés tervez maga a cégcsoport, és ennek első lépése volt, hogy egy új telephelyet hozunk létre, amely alapjait teremti meg a növekedésünknek. Miért éppen Magyarország mellett döntöttek? A régióban egy elég jelentős növekedés van a háztartási higiéniai papírtermékek piacán, és elsősorban mind gyártó, mind pedig a logisztikai központként funkcionálunk itt Magyarországon, és ez az elhelyezkedés rendkívül támogatta ezen céloknak az elérését. Hányan dolgoznak itt ebben az üzemben? Jelen pillanatban egy 70-75 fő környékén dolgozik most nálunk. Ennek a jelentős részét akvizíció során átvett kollégák jelentik, de természetesen azóta növekedett a létszámunk, és ahogy folyamatosan érjük el és növeljük a kapacitásokat, további kollégák felvételét tervezzük. Hogyan zajlik a gyártás folyamata így nagyon röviden leírva? Maga a technológia az viszonylag egyszerű, de elsőbben maga az alapanyag, ami érkezik, elsőbben az anyacégeinktől, ezek vagy Olaszország, vagy a francia gyárunk valamelyikéből érkeznek, ezek nagy méretű 1 tonnás papírtekercsek, amik tulajdonképpen bekerülnek a gépekbe,
és ott megtörténik a különböző prégelési folyamatok, valamint a ragasztási folyamatok, és utána vagy egy tekercselés, vagy egy hajtogatás technológia során nyeri el a végső formáját maga a termék, amivel mindannyiunk találkozunk a háztartási igényű termékekben, mosdókban, mellékhelységekben, és utána ezeket a termékeket csomagoljuk, és kerülnek ki a piacra. Milyen piacokra szállítanak, gyártanak? Jelen pillanatban az értékesítésünknek közel a 70%-a a magyarországi piacokon jelenik meg. Elsősorban a közületi szegmens az, ami számunkra stratégiailag fontos, tehát elsősorban ezt a piacot céloztuk meg, és a jövőben is ezt kívánjuk fejleszteni, de természetesen ezen a lakossági területen is azért megjelenünk. A 30% pedig elsősorban a környező országokat jelenti, Románia, Ausztria, Szlovákia, Csehország, és természetesen a Balkán országokat is egyre jobban meg tudjuk közelíteni ezzel az új jelenléttel. A környezetkímélés szintén is élen jár ez a cég. Nagyon fontos számunkra a cégnek, és stratégia fontos, hogy környezeti hatásokat minimalizáljuk, és elsősorban ezt a folyamatot, gyártási folyamatunk során ezt figyelemmel kísérjük. Ma a megnyitón kaptuk meg az Ecolabel tanúsításunkat, ami természetesen szintén alátámasztja azt, hogy a gyártási folyamatunknál a környezeti terhelést rendkívül figyelembe veszük, és próbáljuk minimalizálni. További sok sikert! Nagyon szépen köszönöm!